Nagyon örültem neki, már korábban is volt róla szó, csak nem nagyon volt olyan hosszúságú mesém, ami diafilmen elfért volna, ilyen hosszabbacskák voltak. Úgyhogy most, amikor gondoltam, hogy a középső kisfiamnak, a Jancsi fiamnak, aki még ugye óvodás, és ilyen középső gyerekeknek szóló mesék nem annyira vannak, gondoltam, hogy írok egy ilyen kisördögös mesét, és az ilyen rövidebb, meg ilyen képeskönyvszerű méretű, akkor ez úgy tűnt, hogy diafilm képes, úgyhogy nagyon boldog voltam, és már régóta szerettem volna, mi nagyon sok diafilmet nézünk otthon, úgyhogy nagyon örültem a lehetőségnek. Azt hiszem, hogy a legnagyobb kedvencem az Marék Veronikától a Harcsa Bajusz kapitány volt, azt szerettem nagyon, meg az Egér és az Oroszlán, talán ez a kettő volt a kedvencem, de a Frakkot is szerettem, sok-sok fiát néztem. Nem beszéltem velem nagyon, illetve hát ugye az illusztrátor Agócs Iris volt, vele már máskor is dolgoztuk együtt, nagyon-nagyon szeretjük, nagyon szeretem a rajzait, és ő is ismeri a családilag is ismerjük egymást, hogy ismeri a gyerekeket, akikről ugye mintázva vannak itt a szereplők, a kisördögök, és egy-két dolgot egyeztettünk talán, ugye ebben ilyen a magyar hiedelemvilágból vannak ilyen lények, főleg az ovistársak, Mitke, Markoláb, Mókár, Prikulics, ilyenek, és ugye hát ezek vannak ilyen ovistársakra, tehát ilyen elszelítve, ilyen gyerekesítve, és hogy akkor ezekről valamennyit egyeztettünk, hogy nézzenek ide, alapvetően szabad kezet adtam. Szerintem egy kedves, aranyos mese, nagyon csodálatos rajzokkal, és hát egy ilyen kis családi történet, ahol esetleg van ilyen helyzet, mint nálunk, hogy három gyerek van, azok ismerik, hogy a középső gyereknek mindig egy kicsit rá, mindig kicsit kevesebb figyelem jut, és ezért elképzelhető, hogy ő lesz a leg rossz csontabb kisördög, úgyhogy talán ők azok, akik a leginkább értékelni tudják ezt a mesét.